A családtagok mellett barátai, tanítványai, tisztelői köszöntötték G. Nagy Nórát, vagy ahogy Visegrádon legtöbben nevezik, Nóra nénit 90. születésnapján. Cseresnyés Irén Visegrád testvérvárosából, Parajdról érkezett a jeles napra. Az ő, majd Bene Zsuzsika és Panka énekhangjával vette kezdetét a rendezvény. A gyerekek átadták a visegrádi óvónők, gyerekek, fiatal édesanyák kézzel készített közös virágcsokrát. A baráti összejövetel háziasszonya, az iskola volt igazgatója, Mezei Anna volt. A résztvevők ajándékokkal, virággal és egy három részből álló, szeretettel teli műsorral kedveskedtek az ünnepeltnek. A 90 év 3x30 éves szakaszait megidézve képeket, emlékeket gyűjtöttek össze. Az első részben Mezei Anna, G. Nagy Nóra önéletírására alapozva vetített képek formájában idézte fel az ünnepelt gyermekkori és fiatal éveit. 1926. március 18. Aztán én is megszülettem. Tudja-e egyáltalán az ember, milyenek voltak a szülei? Azt tudom, hogy engem jobban senki sem szeretett, mint az apám. Elfogult volt irányomban, bármit mondtam vagy tettem, az csodálatos. G. Nagy Nóra 1926. március 18-án született Budapesten. Elemi iskolái után a Szofiánum leánynevelő intézetben apácák gondos, de szigorú nevelésében részesült. Az intézmény minden szempontból megfelelt a polgári társadalmi igényeknek. A szorgalmas és a művészetekre korán érzékeny lelkületű leányt a Nemzeti Zenede zongora szakára is beíratták a szülők, ahol kiváló tanárok alakították zenei ízlését, hangszeres tudását. Az érettségi vizsgát már a háború izgalmai közepette tette le, de ezt követően sem a fiatal lány álmainak kedvezett az ország és a család helyzete. Bár kacérkodott a zeneakadémiai továbbtanulással is, 1945-ben mégis a képzőművészeti főiskolára nyert sikeres felvételt, ahol néhány évig Bernát Aurél volt a mestere. A főiskolai évek alatt ismerkedett meg későbbi férjével, a szintén festőművész Gró Jánossal, akivel annak 2007-ben bekövetkezett haláláig gazdag alkotó és példamutató családi életet éltek, és harmóniában nevelték három gyermeküket. Diplomájának megszerzése után 32 évet töltött tanári pályán a főváros több iskolájában, később pedig rajztanárként tanított az Állami Balettintézetben és az óvónőképző főiskolán. 1988-ban és 89-ben a Harvard Egyetem arborétumában vett részt egy dendrológiai tudományos munkában rajzolóként, mint az egyetem ösztöndíjasa. A második életszakasz az igazán alkotó élet. Mezei Anna ezekkel a szavakkal vezette fel azt a rövid filmet, amely a Danubia Televízió archívumából összevágott, a művésznőről készült riportokból, hírekből állt. Nem nagyon akarták a diplomásoknak kiadni a diplomát, úgyhogy az vizsgák megtörténtek, mindenki szépen aláírta, hogy egy csodálatos diplomám van, amelyiken csupa nagy nevű híres ember szerepel, kezdve Bernát Aurél, aki mesterem volt, Szőnyi István, ugye, aki hát a férjemnek volt mestere, Barcsai Jenő, Gerevics, hát sorolhatnám a neveket, mert egy komoly autógramgyűjtemény, és nagyon szép, nagy, legalább 50x70-es dekorált szép lap, és ez ott volt a képzőművészeti főiskola irodájában, és hát úgy gondoltam, hogy na, bemegyek majd és elhozom, de hát azért ott volt még olyan ismerősöm, aki
fölhívott este, és azt mondta, hogy ne gyere be akármikor, hanem gyere be reggel 8-kor, én is bemegyek, és akkor megszerzem azt a diplomát, mert azt mondja, nem nagyon adják oda. Úgyhogy tulajdonképpen elloptuk. Visegrádra költözve festészete kiteljesedett. Részben a gyönyörű természeti környezet adott témát festőecsetjének, részben az itt élő emberek, gyermekek. Pedagógiai, pszichológiai érzékenységét az általa vezetett batik szakkör gyermekei élvezhették. Nem csak technikát, de hitet, megértést, együttműködést tanulhattak Nóra nénitől. Sok hazai és nemzetközi pályázatra küldte el a színvonalas gyermekmunkákat. A számtalan siker és díj elnyeréséből pedig újabb erőt merített a munka folytatásához. A gyerekekhez fűződő szeretetét azzal is kimutatta, hogy sok visegrádi gyermek portréját megfestette. 2005-ben Visegrád város önkormányzata Pro Urbe díjjal jutalmazta G. Nagy Nóra magas színvonalú művészi és pedagógiai tevékenységét. 2014-ben a festőművésznek Félegyházi András polgármester adta át a 65 évvel ezelőtti diplomaszerzést elismerő és megerősítő okiratot a város Dunaparti Mária kápolnájában. A visegrádi katolikus közösség nevében Kalász István kanonok plébános köszöntötte a művészt, majd Félegyházi András a város polgármestere nyújtott át egy 30 szálból álló virágcsokrot, a Visegrádon végzett alkotó és pedagógiai tevékenységet megköszönve. A születésnapi ajándékot azt nem mi adjuk, hanem mi kaptuk. Visegrádon nagyon-nagyon sokan, mert a gyerekek is, de nem csak a gyerekek, rajtuk keresztül a nagyok is megtapasztalhatták Nóra néni által a semmiből valamit, a teremtés illanatát, csak egy-egy villanásra is. És ezért nagy hálával és köszönettel tartozunk, és köszönettel azért az időért, a percekért, az órákért, a napokért, hogy az idő gyöngyünket nekünk adta. Nagyon szépen köszönjük, és tényleg köszönjük.